Everybody says there's no way you can find true love and happiness. Oh, bye, babe, your babe, side babe. Everybody needs a friend sometimes. Everybody needs a friend sometimes. There's no way you can find true love and happiness. True love and happiness. There's no way you can find true love. Everybody says there's no way you can find true love and happiness. Minden edzésen ez van. Nem akarom! Utálod? Nem, ezt még szeretem, a lábazást azt nem bírom. Inkább egy szépségverseny, vagy inkább ilyen testépítő bemutató? Pont azért szeretem ezt a fitness modell kategóriát, mert mind a kettő egy kicsit. Tehát szépségverseny is, illetve a sportos külsőt mutatják meg. Hogy megnyeri ezt a versenyt? Tudtam, hogy megnyeri. Úgy mentünk neki. Én nem készítek úgy senkit se föl, hogy első helyen kívül már bármilyen más hely is jó lenne. Tehát vagy első hely, vagy semmi. Beszélgetni nem is kell, tehát itt nincs az, mint a szépségversenyeken, hogy nem tudom, világ béke, stb. Nincs, hiszen azért mégiscsak egy sportról van szó. Úgyhogy tehát azért látszódnia kell, hogy sportolunk, nem elég mondjuk heti 3-szor aerobikra járni, azért itt kemény felkészülés előzi meg ezeket a versenyeket. Mennyire fakírság egyébként ezt versenyidőszakban, tehát koplasz, kegyetlenül éhezel? Hát igen, sajnos. Szórakozni sem nagyon szoktam eljárni, hiszen vannak kötelezettségek. Mondjuk elmegyek egy buliba, akkor nem iszok meg egy pohár alkoholt, mert nem tesz jót a szépségnek sem. Nyertél egyébként ezzel? Nyertem egy Arnold Classic Bikini Modell feliratú kabátot. Ez egy limitált kiadás. Pont pink színűt kaptam, ami az egyik kedvenc színem. Viccből szoktam mondani, hogy sztár vagyok, és akkor szokták mondani, hogy te hülye vagy, nem sztár. De úgy jól esik persze az elismerés. Tehát ha valamit igenis elérek, akkor azt becsüljék meg. És ennél szebb, hogy a sportban elér valaki valamit, ez nagyon becsülendő. Ez abszolút függőséget okoz, tehát nálam is, hogyha hétre elmegyünk nyaralni, akkor már alig várom, hogy jöjjünk vissza és sportoljunk valamit, mert hiányzik a szervezetemnek. Tehát konkrétan ilyen fizikai fájdalmat érzek, hogy miért nem pezseg már a vérem, miért nem izzadok, és edzek keményen az edzőterembe, tehát ez tényleg olyan, mint egy cigire való rászokás. De ez legalább egészséges.
Te változtattál bármit így mesterségesen a külsődön, vagy ez titok? Ez titok. Kaptam a bronz szobromat, illetve egy fotózást, ami majd talán nyáron külföldön, ugye akkor fogjuk megcsinálni.